Üdvözlök minden érdeklődő, Tóth Csaba vagyok. A domén hozzárendelés, illetve meglévő Joomla portálos főtárhelyhez egy meglévő doménnevet, hogyha szeretnénk lekezeltetni, amely nem a Joomla portál kezelésében van, akkor azt miként lehet megtenni. Erre szeretnék most egy gyors videót prezentálni, ugyanis lehetséges, hogy nem egyértelmű az, hogy hogyan kell ezt megtenni. Nézzük meg, hogy válaszlevélben, amikor kérik az IP címet, hogy milyen IP címet írjanak be A-rekordnak, akkor mit szoktunk küldeni. Ugye minden esetben a joomlaportal.hu oldalra, hogyha felmegyünk, akkor hathatós információkat találunk. Általában a keresés a Joomla portál oldalon hoz beírva a megfelelő szót, amire jellemző a keresésünk, akkor FAQ oldalunkon ezek már megtalálhatók. És látjuk is, hogy itt a 2-es pontnál meglévő doménnév hozzárendelése címszó alatt hogyan megy. Megköszönjük, hogyha ezt megossza más barátaival is, esetleg könyvjelzőbe felveszi. A lényeg az, hogy e-mailben kell nekünk jelezni, hogy egy főtárhelyen szeretné lekezelni egy nem nálunk kezelt, nem nálunk bejegyzett, legyen az .hu vagy .com vagy bármilyen végződési doménnevet. Ekkor ezt jelezni kell nekünk, hogy mely főtárhelyen. A főtárhely alapvetően mindig az, amit a megrendeléskor megadott. A doménnévhez, mikor be kell írni azt, hogy milyen doménnevet válasszon, ez például a domain nevem, és akkor itt általában Joomla portált választják, akiknek már van saját domén nevük, és majd a domén nevem című domén nevem.hu szeretnék ezen a főtárhelyen lekezelni, ami ez esetben a domén nevem.joomlaportal.hu lesz. Nagyon egyszerű ennek a menete, az előbb már elkezdtem, de a biztonság kedvéért a megrendelő oldalon visszamentünk. Tehát gyakorlatilag itt a második pont második bekezdésében van a lényeg, hogy a DNS zónában, ezt általában a domén regisztrátora, illetve aki bejegyezte a domént, az biztosítja, vagy panelfelületen, vagy e-mailes jelzésre ők minden további nélkül be kell, hogy állítsák, hogyha önök a doménnek a tulajdonosai. És nagyon sokan a 3-as pontot szokták elfelejteni, és ekkor kérdeznek meg minket, hogy milyen IP címet kell beállítani. Nagyon egyszerű, még a link is itt van, hogyha ezt megnyitjuk, akkor egy olyan oldalra találjuk magunkat, ami a Joomla portáltól teljesen független szervezet vagy weboldal, és itt egyszerűen a hostname kereső vagy szövegmezőbe be kell írni azt, hogy domain nevem.joomlaportal.hu. Értelemszerűen itt a domén nevem helyén azt a weboldalt kell beírni, vagy azt a nevet kell beírni, ami az ön tárhelye éppen elérhető nálunk. Azaz, hogyha kisbence.joomlaportal.hu lehet elérni az ön weboldalát, akkor ide kisbence.joomlaportal.hu-t kell beírni. És hogyha a find IP adresszre megy, akkor egyértelműen látszik, hogy ezt az IP címet kell a DNS szolgáltatójának, DNS kezelőjének beírnia, és ebben az esetben a doménnevem.hu is az ön doménnevem.joomlaportal.hu tárhelyéről fog kiszolgálódni. Remélem, hogy ez a rövid kis instrukció kellően jó volt ahhoz, hogy megértsék, hogy ezt a dolgot hogyan kell kezelni. Köszönöm szépen a figyelmüket!